fogadjátok meg szeretettel. Sok szeretettel köszöntelek én is benneteket. Jó itt lenni közöttetek. Igazából teljesen mindegy ebből a szempontból, hogy Magyarországon van az ember, itthon, Marosvásárhelyen, és tényleg így van, hogy ahol a testvérek egybegyűlnek, oda küld áldást az Úr, és oda küld életet az Úr, és ott van élet, ott lüktet az élet. És én ezzel kapcsolatban egy pár igét hadd olvassak fel nektek, és meglátjuk, hogy ha ima is lesz a vége, meglátjuk, hogy akartok-e, hogy legyen imádkozás a végén. Nézzük meg Isten igéjét. Tehát az első ige, amit szeretnék felolvasni nektek, az apostolok cselekedeteiből azt az igét szeretném felolvasni, amikor Pál apostol a Félix helytartó előtt, vagyis a 25. fejezetben, 25.-26. fejezetben elmondja a megtérése történetét, és azt mondja, egy pillanat, csak most ugrott be ez az ige, és ezzel szeretném elkezdeni, amikor Jézus Krisztus megjelenik neki az Abcsel 26.15-ben, 14. verszaktól. Megjelenik Jézus, és azt mondja, mikor, tehát Pál apostol azt mondja, mikor pedig mi mindnyájan leestünk a földre. Hát látjátok, Jézus ilyen, hogy megjelenik, és az ő jelenlétében mindenki tudja, hogy hol a helye, nem a földön. Az ember itt, így kezdődött az embernek a teremtése. Tehát ilyenek vagyunk mi emberek, hogy Isten a földből teremtette az embert, és nézzétek meg, hogy amikor ez a Pál apostol, aki ilyen nagy lovon ült, és úgy gondolta, hogy övé a világ, ő majd lerendezi a keresztényeket, egyszer csak megjelenik neki Jézus, és abban a pillanatban a földön találja magát. És azt mondja, hogy hallottam szózatot, amely én hozzám szólt, és ezt mondta zsidó nyelven. Saul, Saul, mit kergetsz engem? Nehéz neked az ösztön ellen rugódoznod. Tehát itt azt mondja Jézus, hogy őt kergeti, tehát azon, hogy az egyházat kergette Saul. Ezzel azt mondja Jézus, hogy azonosul az egyházzal. És látod, ezért jó az, hogy összegyűlünk. Azért jó az, hogy egyház, tehát hogy Isten egyházba hívott el bennünket. Tehát hogy a hitünk az nem arról szól, hogy majd mi otthon megéljük a hitünket, hanem arról szól a hitünk, hogy van Istennel is egy kapcsolatunk, és van egymással is kapcsolatunk. Tehát függőlegesen is, és viszintesen is van kapcsolat, és ráadásul ez a kapcsolat egymással, ez egy közösség, egy részesedés egymás által a Krisztus testéből. És azt mondja, egy nagyon érdekeset mond itt Jézus, hogy azt mondja, hogy miért üldözöl engem? Tehát mi így együtt a Krisztus vagyunk. Tehát még egyszer mondom. Tehát mi így együtt, amikor egységben vagyunk, csak Krisztus által össze vagyunk vezettetve, mi így Krisztus vagyunk. Amen. És azt mondja maga Jézus, hogy ahol ketten vagy hárman egybe vezettetnek az ő nevében, ő is ott van közöttük. Amen. Tehát itt közöttünk, itt van Jézus Krisztus. Amen. És ezt tudjuk. És ezt tudod, hogy mit jelent, hogy itt van Jézus Krisztus. Ő nem változott meg. Ő tegnap, ma és mindörökké ugyanaz. És ha ő tegnap gyógyított, ma is gyógyítani fog.
hogy magad szabadított, ma is kimennek démonok az ő nevében. Ha megtörtek átkok az emberek életében 2000 évvel ezelőtt, akkor ma is megtörnek átkok a mi életünkben, és áttörések jönnek az életünkben a mai napon is. És azt mondja itt Pál apostolnak, tehát hogy erre mondja Pál apostol, hát kicsoda vagy, Uram? Azt mondja, én vagyok Jézus, akit te kergetsz. De kelj fel, állj a lábaidra, mert azért jelentem meg neked, hogy téged szolgává és bizonsággá rendeljelek, úgy azokban, amiket láttál, mind azokban, amikre nézve meg fogok neked jelenni. Megszabadítlak téged a néptől és a pogányoktól, kik közé most küldelek. Tehát van egy küldése Pál apostolnak, ami elkezdődött 2000 évvel ezelőtt, és ennek a küldetésnek te és én a következményei vagyunk, hogy Pál apostol bevállalta ezt, hogy szenvedett a Krisztus evangéliumáért, hirdette Isten igéjét, és te meg én most itt Európában hallgathatjuk, megtérhetünk és találkozhatunk Isten szellemével, találkozhatunk Jézus Krisztussal. És mi volt, amivel küldte? Tehát mi az, amivel küldte Pál apostolt Jézus? Mi volt az a fő üzenet, amit át kellett adnia a nemzeteknek, a roma embereknek, a románoknak, a magyaroknak, a görögöknek? Mi volt az, amit át kellett adnia? Azt mondja, 4 dolgot. Azt mondja a 18. verszak, hogy megnyissad a szemeiket. Azt mondja, hogy a bels, van, tudod, nem csak 2 szemünk van itt a fejünkön, hanem azt mondja a Biblia, hogy van egy a szívünknek, a bensőnknek is van szeme, ami a láthatatlan isteni dolgokra nyitja meg Isten a szemet. Amit a 2 fizikai szemünkkel nem látunk, nem tapasztalunk, nem érzünk. De ha megnyitja Isten azt a belső szemeinket, a szívünknek a szemeit, akkor erre mondta az, hogy megnyisd azt a szemet. Csak az evangélium, csak a megtérés, csak a Szent Szellem tudja megnyitni azt a belső szemünket, ami ott van minden emberben, benned is. És azt mondja Pál apostol az Efézusi levélben, hogy azért imádkozom, azért meghajtom a térdemet, és imádkozok a mindenség atyánál, és kérem azt, hogy adja meg nektek Isten a kijelentésnek, és a bölcsességnek a szellemét, hogy megnyissa a szemeiteket, hogy lássátok az elhívásotoknak a reménységét. Hogy lássátok azt a dicsőséges gazdagságot, azt az örökséget, amit Isten át akar adni neked, amit a szüleid nem adtak át. Isten kárpótol és átadja az ő örökségét. És hogy erre megnyitja a szemeidet, és azt mondja, hogy meglásd és észrevedd, hogy milyen erő dolgozhat és dolgozik az életedben. Az az erő, ami feltámasztotta Jézus Krisztust a halálból, és feltámasztotta és fölrepítette az atyának a jobbjára. Azt mondja, hogy nyisd meg a szemeiket. Nyisd meg, hogy észrevegyék. Hallod, nagyobb erő van benned, mint az átkoknak az ereje. Mint a szegénységnek az ereje. Nagyobb erő van benned, mint a betegségek mögött levő gonosz szellemek. Nagyobb erőt adott át Isten Jézus Krisztusba neked és nekem, mint amilyen
ellene ők dolgoznak az életedben. Azt mondja János apostol, nagyobb az, aki bennetek van, mint az, aki ebben a világban van. Azt mondja, hogy megnyisd a szemeiket. Miért? Hogyha megnyílik ez a belső szemed, hogyha megnyílik a szívednek a szemei, azt mondja, a sötétségből világosságra fogsz jönni. Hallod, a sötétség nem fog tudni visszatartani téged az életedben, hanem jössz kifele, érzed, hogy ki kell jönni, el kell hagyni azokat a dolgokat, amik visszahúznak. Van ilyen az életedben? Mondd meg nyugodtan. Van olyan, ami visszahúz? Érzed, hogy van olyan erő, ami visszahúz? A múltadhoz köt téged? Visszarángat? Azt mondja, ha megnyílik, ha jön a kenet, megérinti ott belül a szívedet, akkor kirángat abból az erőből, kihúz abból az erőből, kihúz a sötétségből, és egyszer csak ott találod magad a világosságban. A második azt mondja, hogy megnyissad a szemeiket, és a sátánnak a hatalmából az Istenhez térjen az ember. Ez a második üzenete volt. Hogy a hogy mindenki, tudod ezzel mit mond? Azt mondja, menj a nemzetekhez, menj a különféle nemzetekhez, és mondd el neki, hogy a sátán hatalmából jöjjenek ki, és térjenek meg az élő Istenhez. És nekünk is nem elég az, hogy nem tudom, 10-20 évvel ezelőtt megtértél, vagy 5 évvel ezelőtt, hanem ez folyamatosnak kell lenni az ember életében, hogy észre kell, hogy vegyed, hogy ja, hát ez is rossz. Hát ebből is ki kell jönni. Ezt, akkor ebből is megtérek. Ebből is kijövök. Mert nézd meg a tékozló fiúnál, hogy a tékozló fiú addig kívánta csak a malacokkal lenni, meg a moslékot, ameddig magába nem szállt, és amíg azt nem mondta, hogy visszatérek az atyámhoz. Hát én is ezt mondta ő is, hogy visszatérek az Istenhez, visszatérek az atya házához, visszamegyek oda, nekem nem tud megelégíteni az, ami körbevesz. És azt mondja, a sátán hatalmából. Ezt tudod, hogy mit jelent? Hogy minden nemzet, bármilyen jó értékei vannak, minden nemzet, bármilyen jó kultúrája van, minden nemzet, a sátán hatalma alatt van. A sátán hatalma alatt van. És Jézus külön azért jelent meg Pál apostolnak, hogy mondd meg neki, hogy a sátán hatalmából jöjjenek ki. Térjenek az élő Istenhez. Amen. És utána azt mondja, miért? Hogy a bűneiknek bocsánatát vegyék. Hallod? Hogy a bűneidre bocsánatot kapjál. Hogy a bűneidre Istennek a kegyelme jöjjön. Hogy van a bűneidre bocsánat. Hogy amikor leengedték azt az ember, emlékeztek, amikor egy béna embert leengedtek a barátai, megnyitották a tetőt. Hát itt is, hogyha lassan be akarnál jönni, akkor lehet, hogy a tetőn keresztül könnyebben lekezelítenék itt elől. Tehát leengedték ezt az ember. És mit mondott neki Jézus? Ez egy beteg ember. És nézd meg, hogy mit mondott neki. Nem azt mondta, hogy ó, látom, beteg vagy, hát akkor gyógyulj meg. Nem ezt mondta először, hanem azt mondta neki, fiam, megbocsájtattak a bűneit. Hallod, neked is ez kell, hogy az első, hogy a bűneidnek a bocsánatát átvedd. Hogy, hogy Isten meg akarja bocsájtani a bűneidet. Hogy te is úgy tud kiáltani Dáviddal együtt, hogy áldjad én lelkem az Urat! Ne felejtkezzél el semmilyen jó téteményéről, aki megbocsátja minden bűnödet, és meggyógyítja, mondjad velem együtt,
minden betegségedet. Mondom, minden betegségedet. Minden betegséget. Akármilyen betegséggel küzdesz. Van, aki küzd betegséggel közülünk? Van? Hallod? Minden. Minden. Még olyan is, amit az orvos azt mondja, hogy hát sajnáljuk, nem tudunk mit csinálni. Amikor az orvosok azt mondják, hogy sajnáljuk, nem tudunk mit csinálni, azt nem Isten mondja, az nem Isten szava. Az az emberi korlát, az emberi tudománynak a korlátja, az emberi ismeretnek a korlátja. De Istent nem korlátozza semmi. Ma sem korlátozza semmi. Illetve, látjátok, egy dolog lehet, hogy igen. Azt mondta Jézus, fiam, megbocsájtottak a bűneid. Hallod, hogy fontos, hogy átvedd a bűneidnek a bocsánatát. Mondottál, a mennyei atyám, én szánom és bánom a bűneimet. Én vétkeztem ellene, de én most átveszem a te kegyelmedből és irgalmadból. Átveszem a bűneim bocsánatát. Mert te, Jézus, azt mondtad, fiam, megbocsájtottak a bűneit. Köszönöm. Tehát a bűneinknek a bocsánatát vegyük. És utána azt mondja, a megszenteltettek között osztályrészt, magyarán örökség, örökség. Hallod, ha nincs fizikai örökséged, ha nem hagytak rád ingatlanokat, gyárat, nem hagytak rád. Hát milyen jó annak, nem, akire egy gyárat ráhagynak. Vagy nézzétek meg, Angliában meghalt az Erzsébet királynő, és kapott örökségbe a Károly herceg, megkapta a királyságot. Örökségbe. Csak úgy. Csak mert annak született. Hát ha te születtél volna oda Erzsébet királynőnél, akkor te kaptad volna meg. De hallod, ne bánkodj az ember. Isten a fiaivá és a lányaivá fogad be az ember. Ő sokkal nagyobb, mint az Erzsébet királynő. És ő örökséget adott nekünk. Ő azt mondja, hogy örökséget kapjanak. Én szeretném, az apja, anyja nem adott neki örökséget. Meg fogja látni, hogy én pedig adok neki örökséget. Én pedig átadom neki ezt az örökséget. És azt mondja, hogy birtokot nyerjenek az én bennem való hitáltal. Hiszel Jézusban? Látod, azt mondja, maga Jézus mondta ezt, az én bennem való hit által megkapják ezeket a dolgokat. Mit kapjanak meg? Hogy ember a sötétségből kijöhetsz. Hogy ember a sátán hatalma megtörhet az életeden. Hogy ember a bűneidre bocsánatot kaphatsz. Hogy ember az anyagi életedbe is áttör és jöhet. És nem biztos, hogy azon a természetes úton, hanem valami olyan dolgok kezdődhetnek el az életedre, hogy szerencsés leszel, és úgy fognak alakulni a dolgaid, hogy valahogy meg tudsz élni, valahogy pont azt a halat fogod ki, aminek a szájában ott van, ott van a pénz. Valahogy pont az, valahogy működik, elkezd működni az áldás az életedben. Én biztos vagyok benne, hogyha Jézus Krisztus most itt, semmi pénz nélkül lejönne a földre, ő nem halna éhen. Valahogy rövid időn belül én biztos vagyok benne, hogy
ne gazdagodna. Biztos vagyok benne, hogy lennének autói, háza és a házai, vagy bármi, amit szeretne. Mert ez az áldás, mert nem a pénz kell, tehát nem azt kell látnod, hogy ha van pénzed, az az áldás. Nem. Ha van áldás, lesz pénzed. Ha rátszál az áldás, akkor megoldódna a különböző problémák is az embernek az életében. És a másik, amit szeretnék mondani, a Kolossi levélből, az első fejezet, 12. verszaktól, azt mondja itt Pál apostol, hálákat adván az atyának, aki alkalmasakká tett minket a szentek örökségében való részvételre a világosságban. Előbb azt olvastuk, hogy Jézus azt mondta, hogy az ő benne levő hitáltal örökséget birtokolhat az ember. Már ami itt a földi életben meg tud nyilvánulni az ember életében. Itt már Pál apostol azt mondja, hogy imádkozzunk azért, hogy alkalmasak legyünk rá, hogy ezt az örökséget át tudjuk venni. Amen. Tehát ez kell alkalmasság. Ez azt jelenti, hogy hozzá kell igazítanunk az életünket, hozzá kell igazítanunk a gondolkozásmódunkat, hozzá kell igazítanunk a szavainkat, hozzá kell igazítani a cselekedeteinket az Isten igéhez, hogy nehogy ezek a dolgok alkalmatlanná tegyenek bennünket abban, hogy át tudjuk venni. Hogy nyúlunk ki az áldásért, a birtokért, az örökségért, de mindig falba ütközik a kezünk, és nem értjük, hogy de hát Uram, hát te azt mondtad, hogyha hiszek benned, akkor meg tud történni ez a dolog. De akkor miért ütközik falba a kezem? Hát erre azt mondja Pál apostol, hogy alkalmasak legyünk rá. Hogy ne legyen semmi olyan dolog az életünkben, ami megakadályozza, hogy ezt az örökséget át tudjuk venni. És nézzétek meg, mit mond. Azt mondja, aki megszabadított minket a sötétség hatalmából, és átvitt bennünket az ő szerelmes fiának az országából. Azt mondja Pál apostol, hogy a sötétség hatalmából Isten a Jézus Krisztus által megszabadított bennünket, és egy új uralom alatt élhetjük az életünket, ahol az Isten szellemének a kenete, ereje, hatalma működhet a régivel szemben az életünkben. Hogy Isten felkente a názáreti Jézus Krisztus szent szellemmel azért, hogy ez a kenet megváltoztassa az életünket. Hallod, Isten mennyit várt, hány évezredet várt, hogy egy olyan ember megjelenhessen, de Ádám és Éva óta. Most direkt mondok egy olyan elképzelt jelenetet, hogy születnek meg az emberek, és persze Isten minden tudó, és ő tudja, hogy vannak a dolgok, de gondoljátok el, akkor mondjuk az angyalok mondjuk azt mondják, hogy Isten megígérte, hogy az asszonynak a magva rátapos a kígyónak a fejére. És látják a Isten a teremtett lényei, látják, hogy a sátán birtokba vette a földet, és mennyi átok, mennyi gonoszság, mennyi rossz, betegség, szegénység van az emberek között. És mindig várták, hát azt mondta Isten, hogy az asszony magva rátapos a kígyónak a fejére, hogy megtöri ezt a hatalmat. És várták, megint megszületik valaki, megint, sőt, egy másodperc alatt, tehát a földön azt nézzük, hogy mennyi ember születik meg. És mindig mondták, talán ő lesz. Nem, ő se az. Elkövette az első bűnt az életét. Már nem fogadtál szót anyádnak, apádnak. Akkor már nem mondtak volna, te se vagy az. Te se taposol a kígyó fejére. Na, amikor elköveted az első bűnt az életedbe,
akkor végképp lemondta. Át ez, rá, neki is szüksége van megváltásra. És így teltek évek, napok, hetek, hónapok, évek, évtizedek, évszázadok, évezredek, és egyszer csak megjelenik Jézus, keresztelő Jánoshoz megy, hogy megkeresztelkedjen keresztelő János által. Megnyílik az ég. Ahogy megkeresztelkedett, feljött a vízből, már nem bírta az atya. Végre, itt van, több évezred eltelt, annyi ember születését láttam. És itt van, egy ember, akiben végre gyönyörködök. Végre, azt mondja az atya, végre gyönyörködöm. Itt van az én fiam, őt hallgassátok, ő benne gyönyörködöm. De nem volt benne bűn. Ő alkalmas volt arra, hogy te érted, én értem, az egész emberiségért, sőt, az egész emberiség helyett rátapusson a kígyónak a fejére. Hogy te is én kiszabaduljunk ebből a hatalomból. Hát, amit nem értünk, az emberek nem értik. A sátán hatalmát nem értik. Az emberek csak azzal találkoznak, hogy fú, van egy tragédia. Történt egy tragédia. Történt egy betegség. Történt egy haláleset. Történt ez. Történt az. És nem tudják az emberek, hogy ez a sátán hatalma működik az emberek életében. És megjelent valaki, megjelent a názáreti Jézus Krisztus, aki rátaposott a kígyónak a fejére, azért, hogy te és én megszabaduljunk a sátának a hatalmából, és azt mondja, az atya átvitt bennünket egy új királyságba, egy új országba, egy új helyzetet teremtett, hogy egy új uralom valósuljon meg az életünkben. Attól, hogy az Istennek az országa megjelenjen és megnyilvánuljon mindannyiunknak az életébe. Hallott, hogy ne 50 évesen halljál meg, hanem 120 évesen. Hogy ne megnyomorítson a betegség, hanem meg tudjál gyógyulni betegségekből. Ne beleragadjál a rosszba, hanem ki tudjon hozni Isten téged. Hogy van egy másik erő, ami tud dolgozni az életedben, ami fel tud szabadítani téged a rosszból, a gonoszból és a sátán hatalmából. Nézd meg az abcsel, ez volt az első üzenete a pogányok felé Péter apostolnak. Nézd meg, hogy Jézus ezt mondta Pál apostolnak, hogy menj a nemzetekhez, és mondjad el nekik ezeket a dolgokat. Erre ő elmegy és elmondja, de Péter apostol is elment a nemzetekhez, és az apostolok cselekedetei 10. Fejezetben azt olvassuk, hogy az első embernek, aki nem zsidó volt, annak Péter apostol tett bizonyságot, hirdette az Isten igét, és mi volt az üzenete Péter apostolnak, annak az embernek, aki nem volt zsidó? Azt mondja a 10. fejezetnek a 38. verszaka. A názáreti Jézust, mint kente fel őt az Isten szent szellemmel és hatalommal, aki széllyel járt, jót tett és meggyógyított mindenkit, akik az ördög hatalma alatt voltak, mert az Isten volt ő vele. Tehát mit mondott Péter apostol? Azt mondja, hogy emberek, nem veszitek észre, de az ördög hatalma alatt élitek az életeteket. Nem Isten okozza a rosszat az életedre. Hallod, nem Isten. Végig arról van szó, már ez a harmadik ige, amit látunk, hogy az ördögnek a hatalmából kellett, hogy kiszabadítsa Jézus Krisztus az embereket. Hogy minden rossz dolog az életemben az ördög hatalma miatt van. De van egy jó hírem. Van kenet.
van hatalom. Van kenet, van erő, és van hatalom, ami kihoz bennünket az ördög hatalma alól. Azt mondja, hogy a názáreti Jézus felkente Isten szent szellemmel. Azért, hogy ez a kenet rááradjon az emberekre. Ma is Jézus Krisztus a felkent. Ma is Jézus Krisztus van felkenve. És ma is Jézus Krisztus azt mondja, széllyel járt. Mit csinált, amikor széllyel járt? Tanított, prédikált, Isten igéjét hirdette. Amikor az emberek elmentek, azt mondja, hogy meggyógyuljanak. Tudták, hogy nekem kell az, ami Jézuson van. Nekem kell abból a kenetből, mert ha az a kenet megérint engem, akkor meg fogok gyógyulni, meg fog változni a helyzetem. Ki fogok jönni abból a dologból. És mit csinált Jézus, amikor oda mentek? Azt olvasod, és Jézus tanította őket. Miért? Mert az ige. Az igének be kell hatolni a szívedbe. Azért, hogy az Isten igéje a szívedbe jöjjön, és a szívedben egy csatorna jöjjön létre Isten és te közötted. Hogy ezen a csatornán keresztül a Krisztusból jövő kenet át tudjon áradni az életedre. Hogy meg tudjon szabadítani. Valóságos szabadulás van Jézus Krisztusban. Valóságosan meg tud szabadítani, le tudja venni most is a terheidet. Le tudja venni azokat a terheket, gonosz erőket, nyomásokat az életedről, amit ott érzed, hordozod. Hallod? A hit az, amin keresztül Isten erejével tudsz találkozni. Emlékeztek arra az asszonyra, aki beteg volt, 12 éve beteg volt. Azt olvassuk, hogy betegségekben, egyre rosszabb állapotba került. Nem akarom felolvasni azt az igét, csak így elmondom. 12 éve vérfolyásos volt. Kereste az orvosokat. Minden pénzét elköltötte arra, hogy meggyógyuljon. Azt olvassuk, nem hogy meggyógyult, még rosszabbul lett. Még rosszabb helyzetbe került. Van ilyen az életedben, hogy már 10 éve hordozol valamit? Hallod? A kenet egy pillanat alatt meg tudja változni. Amen. És azt olvassuk, hogy hallott, mikor Jézus felől hallott. Mi történik, amikor hallasz Jézusról? Hit jön létre benned. Egy meggyőződés jön létre benned. Hogy meg, tudni az a meggyőződés? Én azt vettem észre, hogy azok az emberek gyógyulnak meg, szabadulnak meg, akik egy meggyőződésük lesz, ahogy hallgatják az igét, hogy most megkapom. Most meg fogom kapni. De ha ott van az ember, ah, itt ülök, hallgatom, majd csak lesz valami, majd a végén oda megyek imádkozni, imádkoztatni. Oda megyek, és na, itt vagyok, valami változás tegyek. Így nem jön a változás. Úgy jön a változás, hogy az embernek egy meggyőződés jöttek. Most alig várom, hogy vége, csak tegye rám a kezét. Ha rám tesz, vége annak, amiben eddig voltam, vége lesz. Akkor működni fog. Volt olyan, egy pár hete történt, képzeljétek el, hogy bejött valaki a gyülekezetbe, és nem volt, tehát nincs még megtérve. Azóta jár, de csak nincs megtérve. És képzeljétek el, hogy egy mérges, tehát egy pók megcsípte, és allergiás lett, és nem múlt el a lábon, fájta, érezte, hogy nem tudja, hogy mozgatni, bedagadt. Tehát, és az orvosok hiába adtak neki valamit, nem tudott meggyógyulni. És eljött a gyülekezet, először volt ott. Hát mondták, persze megtaláltak, és mondták, hogy imádkozzak érte. Valami köszi. És oda megyek, mondom neki, tudod, hogy ma meggyógyít Jézus? Na, de tudod, rád teszem a kezem,
és meg fogsz gyógyulni. De Jézus meggyógyít, nem én gyógyítalak meg, hanem Jézus meggyógyít. Azt mondja, oké, tegyem rá a kezem. Valóban rátettem a kezem, én befejeztem az imát, elmúlt minden panasz. Mindenleg ott van meg. És rájöttem arra, hogy várjunk már egy kicsit. Hát sok keresztény már 10-20 éve hordozza a betegségeket, és nem tud megszabadulni. Ide jön valaki kívülről, és csak elmeri hinni azt, hogy Jézus, a názáreti Jézus, az meg tudja gyógyítani. És ha benne van az igében, amit mondott Jézus, hogy a betegekre vetik a kezüket és meggyógyulnak az ő nevében, ez működik. De a legtöbb keresztény annyit hallja ezt, hogy már végén már az inger küszöbben, tehát meg se érinti, na jó, hát biztos majd valamikor. És csak ennyi az egész. És hát kimentem, kivittek egy másik beteg emberhez, aki tehát rosszul volt, két hete folyamatosan rászkódott, nem tudom miért, rátört egy rászkódás, és izomgörcsei lettek, mert folyamatosan rászkódott, tehát valahogy az izmai rászkódott, és bementem hozzá a testvérhez, és fekszik az ágyon, és rászkódik. És mondom, tehát ne vegyek, húha, mondom, elég húzós állapot van. Elő az igét, mert mindig az ige működik, nem az emberek gyógyítanak így, az ige. Elővettem az igét, van olaj itthon? Persze, az exorcíz olajból hoztak a konyhából egy kis olajat. Felolvastam a Jakab 5-öt, mi van ott? Ha megkenik olajjal, és kimondják a hitnek az imáját, akkor csak kötelesség annak az emberek meggyógyulnak. De odaáll az Úr, és odaáll az Úr, akkor meggyógyul. És mondtam neki, hiszed ezt? Azt mondja, hiszi. És akkor eszembe jutott, hogy várjunk egy kicsit, kipróbálok. De olvastam Kenethegyi könyvekbe. Na mondom, tudsz hálát adni már most, hogy az Úr meg fogja tenni? És ahogy hallgattam, ahogy hálát ad Istennek, nem az a sablonos hálaadás volt, most nem tudom, hogy értitek-e, hálát adok Uram, hogy Jézus lennébe. Nem, hanem átjött a hit a hálaadásán keresztül, de ezt tényleg komolyan gondolja, hogyha most meg van kenve olajjal, abban a pillanatban látveszi a gyógyulást. És úgy adott már hálát érte előre, már most, hogy meg fog gyógyulni, és már azért ad hálát, hogy meg fog gyógyulni. És mondom, nem sablonosan, nem azért, mert ezt várja a pásztor, hogy ezt mondja ki. És ahogy abba hagytam, meg lett kenve olajam, abban a pillanatban megszűnt a rászkódás, megszűnt a izomgörcsöm, és már ő kelt föl az ágyára, úgy kísérte ki pár perc után a kocsihoz, hogy kikísért, és teljesen rendben volt, minden visszatért az ereje. És előtte a mentőt akarták kinyitni rá. De annyira rosszul volt. És miért tudja ezt megcsinálni Jézus? Mert a hit áthozza Istennek a gyógyító erejét. És mondom, a hit nem az, hogy majd meggyógyulom. Hanem a hit az. A hit az a meggyőződés. Most. Amen. Hogy alig várom, hogy ma az legyen benned, hogy mikor lesz már vége, mert abban a pillanatban, amikor kimegyek imádkozni, ott átveszem és megtörténik. De ez a vérfolyásos asszony, aki 12 éve beteg volt, az így ment oda Jézushoz. Hogy azt mondja, hallott Jézusról, és azt mondja, oda megyek, megérintem a ruháját, és abban a pillanatban meggyújtom. Amen. És mit olvasunk? Amikor ezt megtette Jézus, megtette ez az asszony, és megérintette Jézusnak a ruháját, a szegélyét megérintette a ruháját, akkor ez a szegélyen keresztül mondom, hogy Jézus azt érezte, hogy egy erő megmozdult. A rajta levő erő megmozdult. Nem azért, mert Jézus akarta megmozdítani, nem Jézus akarta megmozdítani. És különben is azt mondják a többiek, hogy csomóan körbevesznek téged. Hát mindenki hozzád ér. De hallod a Kenet,
az Istennek az ereje nagyon intelligens módon csak ahhoz az emberhez mozgott oda, aki hittel érintette meg Jézust. A többiek is megérintették, de a többiek nem kaptak ebből semmit. És nézzétek meg, hogy magyarán, ha van hitem, akkor valami megmozdul. Ha van hitem, akkor megmozdul az Isten ereje az érdekemben. Ha te van hited, akkor Isten ereje a te érdekedben megmozdul. És elkezd folyni. És elkezd átfolyni Jézusról. Átfolyik a te testedbe. A te lelkedbe. A te életedbe. A te sorsodba. A te jövődbe. Átfolyik. És az az erő megérinti a gonosz, azt a forrás, ami bent tart a betegségben. Azt a forrás, ami erőt ad a betegségnek, hogy újra és újra termelődjön, és 12 éven keresztül az életét kiszívja ennek az asszonynak. És ez az erő, az Istennek az ereje behatol oda a forráshoz, a sátán forrásához, a betegség forrásához, az átkok forrásához, és azt olvasjuk, elapadt annak a forrás. Abban a pillanatban, hogy az Isten ereje behatolt az asszonyba, abban a pillanatban a forrás megapadt. Elapadt. Vége. Nem kapott több muníciót az ellenség. Nem kapott muníciót a betegség. Hanem abban a pillanatban megállt. És Isten ezt akarja a te életedben. Megálljon. Hallod, megálljon. Megálljon a rossznak a hatása az életünkön. A gonosznak a hatalma megálljon az életünkön. És nézzük, hogy mit mondott ti. Hogy mit csinált Jézus. Ahogy a kenet rászállt. Mit olvasol? Széjjel jár. Tehát ő nem maradt egy helyben, ő rögtön ment. Olyan nincs, hogy valakinek kenet ott van, és nem jár széllyel. Valahogy vagy online módon, vagy offline módon, de valahogy széllyel kell, hogy járjon. Mert a kenet, az így éri el az embereket. És Jézusnál nem, Jézus idejében nem volt internet, nem tudott bejelentkezni. De viszont elkezdett széljárni, ő megtette azt, ami rajta múlott. És ment, azt mondja, széljel járt, és mit csinál? Jót tett. Amikor Jézus oda jön hozzád. Amikor Jézus megérint, sőt, amikor tett megérinted Jézus. Akkor jó dolgokra számíthatsz. Jó dolgok kezdenek el történni az életben. Azt mondja, jót tett. Meggyógyított, figyelj, mindenkit. Olvasod, hogy van kivétel? Azt mondja, mindenkit meggyógyított. Mindenkit. Bármilyen betegségben volt. Azt mondja, sokszor olvasod a Bibliában, különféle betegségekben sinlődőket meggyógyítottak. Amikor ugyanez a kenet rászállt Péter apostolra, és ment Jeruzsálem utcáin. Olvassuk, hogy ment imádkozásra. És akkor mit olvasol? Egyszer csak azt vették észre az emberek, nem tudom, hogy valahogy történt egy olyan, hogy sétált ott Jeruzsálem utcáin, és ahogy a nap rásütött Péter apostolra, és árnyéka lett, a háta mögött meggyógyult valaki. Azt vette észre, hogy ahogy ment az árnyéka, meggyógyult valaki ott a háttérben. És észrevették ezt az emberek. Akárhányszor megy itt Péter apostol, mindig valaki meggyógyul az árnyékát. És ment a híre. Valaki mindig meggyógyul. Mit olvasom a környező városokból? Mindenki vitte úgy, mint a Betesda tavához a betegeket. És figyelték Péter apostolat, amikor kilép a házból, merre indul el. De azokra az utcákra állították be és megtették be a betegeket, hogy csak az arra menő Péternek az árnyéka megérintse őket. Csak kellett az nem
szelektált, az nem azt mondta, hogy ja, téged bocs, hát te rákos daganatban vagy benne, téged nem lehet, nem tudnak meggyógyítani. Tehát nem ezt csinálja a kenet, hanem a kenet puf, rámegy. És hát ahogy rámegy, vették át, akkor meggyújtott. Látszátok, hogy mindenki, hanem abban gyönyörködik Isten. Azért küldte, azt mondta Jézus, hogy én azt mondja, aki engem látott, az atyát látta. Aki engem hallott, az az atyát hallotta. Amit én cselekedtem, az az atyának a cselekedetei. Az az atya abban gyönyörködik, hogy mindenki, ki az ördög hatalma alatt van, volt, azt megszabadítsa. Ez az ő ebben gyönyörködik, és ezt akarja, hogy te az életednek valamelyik területe, az az ördög hatalma alatt van, tudd meg, hogy az atya abban gyönyörködik, hogy kihozzon téged az ördög fogságából. Nagyon érdekes volt, csak egy példa, amikor a Jób megbetegedett. Nem is tudom, hogy miért a betegséggel kapcsolatban mondom itt. Tehát amikor Jób megbetegedett, akkor azt olvassuk a Jób könyvének a végén, hogy Isten megszabadította Jóbot a fogságból. Eredetiben ezt mondja, amikor azt mondja, meggyógyította a betegségből, akkor az eredeti héber kifejezés, ott arra a betegség az az, hogy fogság. Tehát aki beteg, azt Isten fogolynak látja. Hallott, fogolynak látja. És kiszabadította a fogságból. És tudod, hogy például Jóbot, csak egy példát mondok, hogy szabadította ki a fogságból. Hogy előtte imádkozott a barátaiért. Hát lehet, hogy nézd meg, hogy sokkal könnyebben meg tud valaki gyógyulni, hogyha közben jár más valakiért, nem a fókuszt a saját betegségre helyezi, és az állandóan azt mondja, hogy gyógyíts meg, hanem azért imádkozott, hogy a másikat gyógyítsa meg Isten. És amikor így imádkozott Jób, akkor jött például a gyógyulás és a szabadulás az ő életébe. Lukács 4. Lukács 4, egy közismert ige, 17. verszaktól, és odaadták neki Ézsaiás proféta könyvét, és a könyvet feltárva arra a helyre nyitotta, ahol ez volt írva. Az Úrnak a szelleme van én rajtam. Azt mondja Jézus, mivel hogy felkent engem, miért kente fel? Na mondjátok, mi az első? Miért kente fel Isten Jézus Krisztus? Az első, a szegényeknek evangéliumot hirdesse. Szoktam mondani, a szegényeknek mi az örömhír? Az, hogy hát szegény maradsz. Hát ha ő ezt hirdette volna, mert sokan azt mondják, hogy a keresztények, hogy a bővölködés evangéliuma. Hát mit tehetünk mi arról, hogy a tényleg az evangélium, az a bővölködésnek az evangélium. Hát én tehetek róla, hogy Jézus szegényé lett. Hát ő vállalta. Hát ő mondta, hogy szegény lesz. Ő tette meg. Ő vált szegényé. És mit olvasol a Korintusi levélben? Hogy a názáreti Jézus szegényé, ő, aki gazdag lévén, szegényé lett értünk. Tehát ő szegényé lett értünk. Ugye a szegénységnek vannak jelei. A Bibliában 4 jel van. Az éhség, a szomjúság, a ruhátlanság. A Mózes könyvében írják, hogy mi a szegénység. Jézus szomjazott? Szomjazott. Jézus éhes volt? Igen. Hát biztos, hogy éhes volt, mert legalább egy napja nem evett, vagy tehát estétől másnap, hát csak megéhezel, hogyha még a tanítványokkal megette a húsvéti vacsorát,
és következő nap délután 3 fele meghalt. Hát nem evett semmit addig. Volt rajta ruha? Nem! Elvették még a ruháit is, hát sorsot vetettek a ruhájára. Nem? Tövis korona. A tövis az nem az átoknak a jele, nem azt mondta Isten, hogy átkozott legyen a föld és tövis teremjen. Hát Jézus szegényé lett. Ő gazdag lévén szegényé lett. És ha itt megállunk, legtöbb azt akarják a keret, ha vannak olyan keresztek, hogy álljunk meg itt. Hogy oké, szegényé lett. De miért lett szegény? Hogy folytatja a Pál apostol? Azt mondja, azért, hogy mi az ő, mondják utána az ő szegénysége által meggazdagodtunk. Amen. Csinálni a keresztedet, holtjad, türelmesen, amíg meghalsz, majd a mennyben kapsz valamit. Hát ne itt vagyunk a földön. Hát azt nem mondja, hogy most nem akarsz valamit. És azt mondja, hogy a szegényeknek evangéliumot hirdessen. Örömhírt. A szegényeknek az az örömi, hogy ember ott fogod hagyni a szegénységet, hogy a hit által ott fogod hagyni, magad mögött fogod hagyni, és ki fogsz jönni abból a szegénységből, abból az anyagi szintből, és egy új szintre tud lépni az életed. Hogyan? Hogyan? Elmagyarázza a Mózes 5. könyve, tudod mit mond? Azt mondja, az Úr erőt ad a meggazdagodáshoz. Nem a te erőt kell ez, nem a te okosságod, agyafurtságod, hanem van egy plusz. Van egy plusz az Úrnál, amin keresztül az a plusz bejön az életedben, az a kenet, az az erő, akkor a gazdagságba bevezeti az embert. Erre a pluszra van szükség. Az Úr, és ez az örömnél, hogy Jézus Krisztusban fel tud szabadulni, ez a plusz az embernek az életére. Rád tudnak szállni az áldások, hogyha hallgatsz az Úrnak a szavára, hogyha megcselekszed Isten igényét, akkor rád szállnak ezek az áldások. Ezek igazából az erő, Isten erejének, én úgy tudnám azt mondani, hogy az áldások az gyakorlatilag Isten erejének a különféle típusai és a különféle fajtái, amik rászállnak az emberre. Valamelyik a közlekedésre hat, ugye, amikor ott felsorolja az 5 Mózes 28-ban, valamelyik típusa az Isten erejének a közlekedésre, a hűtőszekrényre, a kamrára, a ruhákra, a kezed munkájára, a vállalkozásodra, a juhokra, a állattenyésztésre, a mezőgazdaságra, vannak ilyen kenetek. Csak találd meg azt, amit neked kell csinálnod, mert a semmit nem áldja meg Isten. A kezünk, ez nagyon fontos, tehát hogy a kezünk munkáját áldja meg az Úr. Hát nem a segélyeket áldja meg az Úr. Hát lehet, hogy a polgármester vagy valaki ad segélyt, de azt nem tudja megáldani Isten. Azért nem tudja megáldani, mert ő nem a segélyt áldja meg, hanem a kezed munkáját. Hát ezt mondja Isten igéje. És ezért kell figyelni, hogy működik. Mert hogy hiába én a saját eszem szerint gondolom, hogy hát így csinálom, és akkor Isten áldja meg, és nem biztos, hogy megáldja azt a dolgot. Azt áldja meg, ami az ő. Tehát az igéhez igazítjuk az életünket, azt meg tudja áldani. Volt olyan, hogy imádkoztam valakiért, ilyen közmunkások voltak, meg ugye beteg lett, és akkor segélyekből élt, és akkor jöttem rá, hogy nem mindenkinek éri meg meggyógyulni. Mert meggyógyult, tehát kijött, imádkoztam, érte meggyógyult, és mutatta, hogy tud
szaladni, mert nem tudott járni, meg alig tudta vonszolni magát, és valaki a sorokból bekiabált neki, na most el mehetsz dolgozni! És akkor értette meg, jé, van akinek ugye, hogy feladta, hogy a betegség miatt, ugye itt is jön pénz, a segély formájában, de úgy viszont nem tudja Istennek. Most nem a segélyeket áldja meg Isten. Jó, de ti nem kaptok segélyeket, úgyhogy nem rákoztam a kézikhez. Tehát, mit mondott Jézus? A szegényeknek miért van rajta a kenet? Hogy ember ne maradjál szegény életed végéig, hát kijöjjél a szegénységből. Azt mondja, elküldött, hogy a töredelmes szívűeket meggyógyítsam. Hát látod, azt mondja, a töredelmes, ki tud meggyógyulni, aki meg tudja alázni a szívét. Adja keménységből. Hát engem ismernek mások. Hát ők azt látják, hogy én kemény ember vagyok. De várjál már egy kicsit. Meg akarsz gyógyulni, vagy nem akarsz? Mert ha meg akarsz gyógyulni, és szeretnéd, hogy Isten ereje, kenete tudjon működni az embernek az életében, meg kell alázni az embernek magát. És a szíve, a szívét Isten előtt meg kell, hogy törjön a szíve. Nem a kevésség, na most itt vagyok, Uram, most csinálhatsz velem valamit. Isten nem csinál semmit. Emlékeztek, oda ment Herodeshez. Emlékeztek, amikor Jézus odaállt Herodes elé? Herodes úgy volt vele, végre most meg fogom kérni, hogy valami csodát fogok látni. És Jézus semmi csodát nem tett. Megmaradt ugyanannak. Tehát egy vérző, megvert emberként pedig ott volt a megváltó, és lett volna esélye Herodesnek találkozni úgy Jézus Krisztussal, hogy a legnagyobb csoda történjen az életén, az, hogy megtér Istenhez, és befogadja a szívébe Jézus Krisztust. Most így mondom. Tehát látjátok, hogy meg kell, mert hogyha nem alázza meg magát az ember, hogyha ugyanolyan pökkent ilyen áll hozzá, akkor semmit nem kap, semmit nem tapasztal magadban az egészből. Azt mondja, a töredelmes szívőeket meggyógyítsam, hogy a foglyoknak, látod, a foglyoknak, mit csináljon Jézus a foglyokkal? Szabadulást hirdessen. Nem tudom, hogy hányan voltatok börtönben. Nem is kell felrakni a kezeteket. De azt mondják, tehát én akivel beszéltem, az azt mondja, nem tudom, meg tudod erősíteni, hogy ugye a szabadulást hirdesse, az úgy történik, hogy egyszer csak hallod a nevedet. Tehát kinyílik legalábbis Magyarországon így történik, hogy kinyitják az ajtót, és mondják, Kis Tamás! Szabad vagy! Ez a hirdetés. És fel kell összeszedni, nem is kell összeszedni a cuccát, és már megy. Hogy szabadít Jézus? Hogy szabadít Jézus? Hirdeti a szabadulást. Hát hirdeti. Ki hirdeti a szabadulást? Mi a keresztelet? Jézus. Nagy Géza. És mit mond Jézus? Nagy Géza, legyél szabad! Amen! Érted, hogy hirdeti? Szabadságot hirdet? Amen! Ki hirdeti a szabadságodat? És abban a pillanatban a hirdetés által működik a keret. De maradhat az ember tovább a pricsén is. Kinyílik az ajtó, Géza, gyere ki! De Géza ott ül. Nem tehát ahhoz meg kell mozdulni. Ahhoz el kell hinni, hogy aha, én valam van szó. Aha, akkor megmozdulok, akkor felkelek, akkor elkezdem a lépéseket megtenni kifele. Tehát reagálni kell, a szabadító kenet úgy működik, hogy elkezd az ember reagálni a hirdetésre.
és akkor működik a szabadulás az embernek az életében. Az olyan szabadulást hirdesse a vakok szemeinek megnyillását. Mert az Úr ne akarja gyógyítani a fizikai testedet is. A fizikai testednek gyógyulást akar hozni az Úr. Az Úr alkotta a testünket. Neki nem nagy dolog meggyógyítani. Nem nagy dolog neki meggyógyítani. Bármikor. Hallod? Bármikor. Bárhogy. Meg tud gyógyítani. Egy pillanat alatt. De itt hadd mondjak el még valamit azért. Nagyon fontos, hogy vannak, ugye, hogy a bűnöknél is van olyan, hogy tehát az ember megvallja a bűnét, de utána meg kell változtatni a szokását, a gondolkozásmódját, a cselekedeteit, mert döntött. És vannak a betegségek is, hogy az orvos meg akar gyógyítani a magas vérnyomástól, cukorbetegségtől, szív-érrendszeri problémákból. De ha te hazamész, és szalonnát leszel, hát finom, de ne magyarázz nekem, mert minden megjön az étvágyom. Ez is már régen ettem sült szalonnát. Igen, és megpirítja az ember a kenyére, ráfolyatja. De várjál egy kicsit. De hogyha a koleszterinre oda kell figyelni, a magas vérnyomásra, akkor oda kell figyelnem, hogy a zsírt ne túlozzam el az életben. És meg kell változtatnom azt, hogy nem ehetek annyi szalonnát. Csak egy kis csík. Hát én nem egy ilyen csíkot sem. Egy jó vékony csak. Tehát benne van az, hogy meg kell változtatni valamit. Mert különben nem fog működni. Érted? Tehát hiába akar meggyógyítani azon. Hát többször olvasunk, de a házasságtörő asszonynál is. Aztán menjél, ne védkezz tovább. Tehát ne változtass meg a cselekedeteidet. De oda kell figyelni, hogy akkor másképp kellene azonnak a gyógyítani. Persze, ne értsd, nem attól gyógyulsz meg, hogy a húsoktól megszabadulsz, vagy a szalonnától, hanem a kenettől, de neked együtt kell működni a kenettel. Érted? A kenet csak úgy tud működni, hogyha együtt működsz az Isten kenetével. Egy más módon egy példát hadd mondjak. Képzeljétek el, voltam valakinél, oda is felvittek, hogy nem tudott lábra állni a hölgy, egy idősebb hölgy volt, és asszony nem tudott lábra állni, mert állandóan szédült, és az egyensúlyát nem tudta megtartani, hanem ahogy lábra állt, rögtön eldőlt. Leesett a földre. Úgy kellett neki vásárolnia valakinek, lemenni a közértbe, mert nem tudott járkálni. Nem tudott mozogni. És képzeljétek el, hogy imádkoztunk, és ott meg úgy meggyógyult, hogy tehát átvette, és mondtam neki, hogy járkáljál. És először fogtam a kezét, de utána magától járkált. És én nem tudott csinálni. És ment. Én meg közben bátorítottam. Mondtam neki, hogy a hitét növeljen, hogy együtt működjön azzal a kenettel. És mondtam, ugye milyen jó járni? De jó járni. És akkor, ugye, hogy milyen jó ez, olyan, igen, most már így fogod csinálni, és a többi. És mondom neki, hogy csak hogy megértsétek, hogy működik a kenet. Hogy mondom neki, ugye milyen jó lesz, hogy te fogsz lemenni vásárolni, és nem mások fognak neked bevásárolni. És ahogy így megy, így mondja, de az orvos azt mondta, hogy...
ha abban a pillanatban, még ki sem mondta teljesen a mondatot, bám, elesett a földre. És nekem megdöbbentő volt, tehát a kenet annyira ilyen finom valami, hogy szinte nem veszed észre, és hogyha a beszédeddel nem működsz együtt, a cselekedeteddel, a beszédeddel nem működsz vele együtt, nem fog működni. Érted? Nem fog működni. Olyan finom valami, nem tudom megfogalmazni, én csak hogy úgy tudnám, ilyen finom fátyolszerű, vagy ilyen valami nagyon könnyű valami, és ha együtt kell vele működnünk a beszédünkkel, a szavainkkal, a cselekedeteinkkel, mert akkor egyre jobban erősödik, és kihoz bennünket abból a rosszból. De ha szavaimmal ellent mondok, ha cselekedeteimmel más csinálok, és nem együttműködök vele, akkor abban a pillanatban felszáll az ember. És én megdöbbentő volt látni, hogy elkezdtem, de az orvos az... És az a valami, ami rajta volt, az így elillant, elpárolgott. Valahogy így lehetne, hogy elpárolgott. És ott maradt úgy, mint előtt. Ez szóval a kajával kapcsolatban, a szalonnával kapcsolatban együtt kell működni. Tehát van, hogy az étkezési szokásokat is meg kell változtatni. Van ilyen, mert hogy ez... Tehát szabadulást hirdessek a vakok szemeinek megnyilását, és figyelj, szabadon bocsássam a lesújtottat. Hát az olyan szabadon akar bocsájtani. És most tényleg csak annyit, hogy egy utolsó igét hadd olvassak fel nektek a 2 Korintus 1-ből, mert ebből fogod látni, hogy ez a kenet, ez a finom kenettel kapcsolatban, azt mondja itt a 2 Korintus 1-ben, azt mondja, 20. verszak, Isten valamennyi ígérete. Sok ígérete van Istennek? Van, hogy kibocsátja a szavát és meggyógyította őket, van ilyen? Van olyan, hogy engem szolgálsz, meggyógyítalak, távol tartom tőled a betegséget. Olvasol olyat, hogy ha szolgálod az Urat, akkor a anyagi jólétedbe beleavatkozik. Olvasol olyat, hogy az átkokat eltávolítja az életedről. Tehát Isten valamennyi ígérete, ő benne lett igenné, és ő benne lett ámenné. Tehát Isten Jézus Krisztusban azt mondta minden ígéretére, amit hallasz, olvasol, hallasz, prédikált igéből hallasz, minden ígéretére azt mondja Isten, azt mondja ámen, ámen, igen. Igen, akarom, hogy a Tamás, a Géza, a Pista, a nem tudom, akarom, legyen meg, az ígéret valósuljon meg az életében. Legyen meg. És azt mondja, ő benne lett ámenné az Isten dicsőségére mi általunk. Hát mi is kellünk hozzá. Hogy ezek az ígéretek, amire Isten azt mondta, igen, gyógyuljon meg, szabaduljon meg, változás legyen az életében, és a többi. Minden ígéretem legyen meg az életében, mi általunk, és nézd meg, hogy aki pedig, tehát hogy történik ez? Aki pedig minket, ti veletek együtt, mit csinál? Ti veletek együtt megerősít, hát Isten megerősít, és mit csinál? Megken minket, Isten az. Azt mondja, hogy Isten meg akar kenni bennünket, eredeti szóhasználattal dörzsölni akar. Ahogy a hölgyek, akik émek, szoktál fémezni a kezedet, hogy ne száradjon, igen, hogy ne száradjon ki. Arcodat szoktad kenegetni.
Úr is kenegetni akar téged. Amen. Meg akar kenni, meg akar dörzsölni. Be akar dörzsölni az ígéretek a dörzsölések által. Az ígéretek az Isten kenetének a dörzsölése által hatolnak be az életedbe. És valósulnak meg az életedbe. De hát ez a dörzsölés, ezt akarja az Úr, hogy ez a dörzsölés legyen az életünkben, ez a dörzsölés legyen rajta, ez a dörzsölés bevészesedünk, ez a fény, mennyei fény, mert olvasod, hogy szemgyógyító fény. Ugye jelenések könyvében, szemgyógyító fényval kenni meg a szemeidre, de zonában vannak fények. A Szent Szellemnek vannak krémjei, kenetei. Hát most így mondva, kenetei, krémjei, ilyen dolgai, és ilyen oda kell a szemedet megkened vele, megnyúlik a szemedet vele, bedörzsölöd a szívedet vele, megnyúlik a szíved. Bedörzsölöd a füledet vele, megnyúlik a füled a hallásod. Hát, és mit hallásod? Isten az, Isten az, Isten az, aki megken bennünket. Isten az, aki bedörzsöl, és aki megerősít bennünket. Köszönöm a figyelmeteket, hálásoljuk nektek, hogy itt lehetek veletek, és beszélhettem előttetek. Az Úrnak a kegyelme, kenete legyen az életetekbe, áttöréstek élnek az életetek. Köszönöm. Nagyon szépen köszönjük mi is. Kedves Georgis, hogy itt voltál, és feleségedre. Volt áldás vettetek? A szalmi az megragadta a fülünket, de hadd mondjak el valamit ebben kapcsolatosan, hogy úgy, ahogy a szalmában kevesebbet kell lenni, ugyanúgy a bűnös életből is kevesebbet. Amen. És akkor minden jó lesz, mert nem is hallottuk. Nagyon igazságok voltak kiirdetve. Az, hogy Isten, először is az, hogy Isten nagyon szeret téged, nagyon szeret téged. Második az, hogy Isten azt akarja, hogy jó sorsod legyen. Ő nem rosszat, hanem jót kell támogatni a számodra. Harmadik, hogy hallottuk Lukács Ermán bűnőben, amikor Jézus eljött, és kihirdette a programbeszédét, hogy mit fog tenni, hogy meggyógyítson, megszabadítson, erőt adjon, átvezessen ezen a világkorszakon. És a végén mond még egyet, hogy azért jöttem, hogy hirdessen az Istennek jókedvének az esztendeit. És még tart, ma még meg lehet élni. Mert ez a jó kedv Istennek, ez az a jó esztendő, hogy még 2024, mi van most, június 16, meg lehet élni. Hadd legyen ez a nap a számodra egy ilyen alkalom, amikor el tudod mondani azt, hogy voltam a sálomban, meleg volt, kicsit fújt a szél is, szalonát cselhetek, de legalább bűn nélkül mentem az, és az Úr megbocsátott a bűnemet. Úgyhogy mielőtt folytatnánk, mert most szeretném, hogyha még energia van, akkor imád, és hogyha van szükség, és szükségek vannak, és imádkozni, akarnátok imádkoztatni Evarit és Sándort, hiszem, hogy ezt szívesen megteszünk. Mert hiszek abban, hogy a kenet az működik. Többeteket ismerlek, és tudom azt, hogy küzdöttök több mindennel, de van egy jó hírem, hogy ma, ma ez a kenet fogunk tudni. De azelőtt, mielőtt még ezt megtennénk, egy bátor kérésre kérlek fel benneteket, hogy álltok fel, és akinek ingje, az vegye magára, de talán mindnyájan, mondjuk el egy megtérő imád. Én mondom előtt, hogy mondjátok utána, amiben kérjük az Istent, hogy bocsássa meg a bűnöket. Van olyan, aki először vagy itt. Nagyon jó, hogy eljöttél. Nagyon örülünk neked, és máskor is visszavárunk. De szeretném elmondani neked, hogy jó helyen vagy. És már ezt az imád mondd el ott a helyeden, a végén meg kell előre te is, és lehet, hogy nem betegségért kell imádkozni, de meg szeretnénk állni, hogy ezen az úton, amire látheted a lábadat, meg tudjál állni. Ha meg visszajöttél valahonnan messziről, és hallottad az Úrnak a szavát, hogy ő még mindig szeret téged, akkor ma még hangosabban mondd el az imád, és gyere te is előre imádkozunk érted. Úgyhogy mondjátok utána, mennyi atyám, én a mai napon hallottam a beszédet, és köszönöm neked.
Igen. Hogy te szeretsz engem. Igen. Igen. És foglalkozol velem. Én most. Ahogy vagyok. Ahogy vagyok. Jövök hozzá. És beismerem. Beismerem. Hogy bűnös vagyok. Sokszor védkeztem. Ellenet. De most. De most. Megnyitom a szívem. És kérlek téged. Tisztíts meg engem. Bocsáss meg nekem. Az én bűneimet. Az én védkeimet. Azt a sok rossz dolgot. Azt a sok rossz dolgot. Beszédet. Cselekedetet. Tette. Gondolatot. Amit elkövettem. Megtérek. És befogadlak téged. Az én szívemben. Te hívlak. Az életemben. És kérlek téged Jézus. Felégy. Az életem. Uram és királyom. És kérlek téged. Írd fel az én nevem. Életek a könyvében. Ott a mennyben. Köszönöm Istenem. Hogy ezt az imát. Ezt komolyan vettem. És meghallgattam. Mai naptól, mint a gyermeked vagyok. Kísérlek téged. Szeretlek téged. Amen. Dicsőség az Úrnak. És még egy fontos dolog, ezt fontosnak tartottam, ez a legfontosabb, hogy ezt elmondjátok, és hiszem, hogy szívből mondtátok el, hogy még mielőtt így az imádon átérnénk, azért még visszavárjuk el Orbiszt a Sálomba. De mondok még jobban, mi tudjuk kesztyűbe húzni az ember. Megígértessük el, hogy még eljön? A hajom a fény nagy kapcsolatban. Jó. Akkor lesz a kérdés, akkor ez már jelen. Jó. Oké, tehát akkor, ha lehetséges, akkor egy kicsi zenőtő menne. És tényleg, aki imára van szüksége, az ilyetek előre. Többieteket meg elbocsátni, meg szeretettel, az urázom meg benneteket, és jó utat kívánni igazatele, jövő vasárnap itt lenni, várunk benneteket, meg szeretettel, itt ezen a helyen. Úgyhogy csináljunk egy kis helyet, és akinek szüksége van, gyertek bátran, nyugodtan, hiszünk a csodákban. Kis zenét van el. Kicsi megfogja, kicsi megkérem.